Képzőművészettel folytatjuk. Égerházy Imrét már az ezredfordulón az Alföld egyik vezető mestereként tartották számon. A 100 éve született alkotó képeinek időtlen modernségéről mesél az Égerházy 100 kiállítás a Momkultban. Az Alföld, a Hortobágy és Erdély is visszaköszön azon a 20 festményen, amelyeket Égerházy Imre álmodott a festővászorra. A Hajdú-Hatházon született művészt már gyerekként vonzotta az alkotás. Mestere Menyhárt József festőművész volt. Egyedi stílusát 1972-ben a főváros közönsége is megismerhette. Nem is volt ő egy korai pályaindító, tehát 10 évvel korábban volt egyáltalán az első önálló kiállítása, 1963-ban Debrecenben. De ott már abban a régióban, a Hajdúságban, Böszörményben, Hortobágyon egy nagyon ismert személyiségnek számított. Ez történelmi esemény, mert egyrészt elég kevés kiállító volt úgy, hogy szólóban, a fővárosban meg tudott mutatkozni, ennek óriási visszhangja volt. Égerházy Imre festményein a népművészet, a szecesszió, a posztimpresszionizmus és az alföldi festészet jellegzetes elemei egyaránt felfedezhetőek. A személyes élmények épp úgy inspirálták, mint az emberek vagy a táj. Mindig azt mondta, hogy szeretné a művészetében visszatükrözni az adott kor társadalmi és emberi vonatkozásait. Ő a valóságot festi, de a saját absztrakcióján keresztül. A festőkéssel való festés és ez a pontozásos, apró kis motivumokból fölépíthető képi világ, amit itt is látunk a Rey Galéria képén, ez nagyon egyedivé és különlegessé teszi a festői felfogását, szemléletét is és technikáját is. Ezek tulajdonképpen modern képek, mert a tájnak nem egy naturalisztikus rögzítését adják, hanem nagyon személyes az ő stílusa, és ha megnézzük a képeket, akkor pedig egy ilyen időtlenség, tehát konkrétum ott van a képeken, de ez kiemelkedik az adott pillanatból, és ezért nagyon érdekes ez a sok évtized, hogy látjuk a korai, látjuk a későbbi képeit, hogy nagyon nehéz a konkrét időt meghatározni, de ez nem baj, ez értéke az ő piktúrájának. Édesapja munkássága Égerházy Attillát is megihlette. A festmények kiválóan illeszkednek a Dzsábe zenekar egyedi hangzásvilágába, amelyben a jazz, a magyar és a világzene keverednek. Az ő képei nagyon megfogják az embert. Az volt a célja, hogy létrejöjjön egy kapcsolat a művész és a befogadó között. Úgy képzeltem el, hogy a zenével kicsit tovább festjük, vagy amit az jelent, mond, azt megszólaltatjuk. És Barabás Tamás, a basszusgitárosunk, akivel a zenéket írjuk a zenekarban, kiválasztottunk festményeket, amelyek inspiráltak bennünket, és elkészültek ezek a zeneszámok, így született a Táncolnak a Kazlak című album. Égerházy Imre művészeti szervező tevékenysége is példaértékű. A Hajdú-Böszörményi Nemzetközi Művésztelepnek egyik alapító tagja, irányította a hortobágyi alkotótábort, és a határon túli magyar művészek is mindig számíthattak támogatására.